Sziasztok! Én Kaci vagyok, ez pedig itt újra a Hype, a Foodpanda és a GameStar közös hetente jelentkező hírműsora, ahol beszámolunk nektek a játék és filmvilág legfontosabb híreiről. Ezen a héten is bőven volt minek örülni, de mielőtt belevágnánk, gyorsan nyomjatok rá a feliratkozás gombra, már csak egy sóhajtásnyira vagyunk a 100 000-től, és ezt egy elég komoly bulival szeretnénk megünnepelni, természetesen veletek együtt. Most pedig nézzük, mik voltak a hét legizgalmasabb történései. Elképesztő rekordokat dönt a Hogwarts Legacy. Évek óta egyetlen játék sem fogyott olyan jól, mint a Mugli világot megosztó Harry Potter játék. Hollywood felpörgött. A Super Bowl reklámszünetét kihasználva ütős trélerekkel jelentkeztek a stúdiók. Végre lehet kapni, úgyhogy mindenki PS5-öt vesz. Hamarosan újabb bejelentésekre is számíthatunk a kékektől. Az elmúlt hetekben többször is csúszásokról kellett beszámolnunk, úgyhogy kezdjük most egy rövid, de annál örömtelibb hírrel. A Dead Island 2 fejlesztői büszkén jelentették, hogy már leadták az aranylemezt, úgyhogy igazából minek várnának április 28-ig a megjelenéssel. A rajtot egy teljes héttel előre hozták, így április 21-én már elkezdhetünk zombikat darálni PC-n, valamint új és előző generációs PlayStation-on és Xbox konzolokon is. Ráadásul így a nemrég április végére csúszó Star Wars Jedi Survivor-t is beelőzik. És ha már előző generáció, sok nappaliban valószínűleg továbbra is azért csücsül PS4 a tévé alatt, mert hiába jelent meg közel 2,5 évvel ezelőtt a Sony új konzolja, alig lehetett kapni, sok viszonteladónál több hónapos várólisták voltak. A jó hír, hogy a készlet hiány már nem jelent problémát, így a Sony egy nagyon egyszerű üzenetet kommunikál mindenhol. Ha bemész a boltba, lesz PS5, úgyhogy mire vársz még? A jelek szerint az üzenet hatásos, Európában ugyanis több mint 200%-kal jobb eladásokat produkált idén januárban a PS5, mint tavaly ilyenkor. Ennek örömére kiegészítők is érkeztek az utóbbi időben. A DualSense Edge kontroller után most itt a PSVR 2, aminek a tesztjét már nézhetitek is a csatornánkon. A legfrissebb pletykák szerint az Xbox január végi Developer Directjére egy State of Play adással terveznek rákontrázni a kékek valamikor a következő hetekben, és kiderült az is, hogy bár az E3-ra idén sem terveznek menni, a saját konferenciájukat azért megtartják a japánok. Nagyon izgatottan várjuk, hogy leleplezzék a készülő újdonságokat. Apropó újdonságok, kihasználva, hogy a Super Bowl miatt a félvilág ott ül a tévé előtt, számos ütős trélerrel jelentkeztek a legnagyobb stúdiók. Nálunk a Flash film, a Galaxis őrzői 3 és a Halálos iramban 10 vitték a prímet, de az új Indiana Jones mozi, a D&D film vagy épp a készülő Transformers is kapott egy-egy rövidebb spotot. A legfontosabb trélereket magyar felirattal a csatornánkon is megtaláljátok, a teljes gyűjteményt pedig linkeltük a leírásban. Ezek mellé befutott a John Wick legújabb előzetese, leleplezték a márciusban az Apple TV Plus kínálatában debütáló Tetris filmet, amit már most imádunk, és hazai sikereknek is örülhetünk, egy magyar rajongó ugyanis olyan zseniális a 80-as éveket idéző trailert dobott össze a The Last of Us sorozathoz, amitől még az alkotók is dobtak egy hátast. Harap rá a Foodpanda akciókra! Rendelj akár 40%-os kedvezménnyel kiemelt éttermeink ütős ajánlatai közül! Az HBO sikersorozata egyébként továbbra is az egyik legforróbb téma a médiában. A heti rendszerességgel érkező epizódok mellett a készítők folyamatosan csöpögtetik a kulisszák mögötti titkokat, forgatásokkal kapcsolatos behind the scenes infókat is. Troy Baker a hivatalos podcastban a két főkolompost, Neil Druckmann-t és Craig Mazin-t faggatja hétről hétre, de ezúttal képeket is kaptunk arról, hogy kit rejtett a több mint 10 órán át készülő és 40 kilót nyomó blóterjelmez, vagy hogy hogyan építették fel a nagy leszámolás helyszínét egy parkolóban. Bella Ramsey néhány héttel ezelőtt coming out-olt, a magát nem binárisnak valló színész pedig most azt is elárulta, hogy a forgatások nagy részében mellkas szorítót viselt, hogy a nemi jelleg láthatósága még csak véletlenül se okozzon kellemetlenséget senkinek a forgatáson. A legtöbb időt mondjuk azzal a Pedro Pascallal tölti, akinek egyébként van egy transz testvére, úgyhogy nála elfogadóbb társat nehéz lett volna találni a szerepre Hollywoodban. A két színész így jól megértette egymást, és Ramsey beszámolói alapján nagyon mélyen szántó beszélgetéseket folytattak a témában. Volt azonban egy kifejezés, amit nem csak nekik, de mindenki másnak is tilos volt használni a forgatáson. Nem, nem az LMBTQ, nem is az Xbox Game Pass, hanem az a bizonyos Z betűs szó.
mert hogy a The Last of Us nem egy zombis sorozat, a széria alapvetően a karakterekről szól, a fertőzöttek csak akadályok, amikkel meg kell küzdeniük, és a sorozat világában egyébként is ismeretlen ez a kifejezés, úgyhogy ők is megmaradtak a fertőzötteknél. Három játékkal is bővül a League of Legends világa. Az Arcane-nál már bizonyította a Riot, hogy nem veszik félváról az univerzum bővítést, a Riot Forge projekt égisze alatt pedig még idén három játékkal bővül Runeterra világa. Ezeket nem a Riot Games fejleszti, hanem indie csapatok készítik őket. Az egyik ezek közül a The Mage Seeker névre keresztelt pixel art akció RPG lesz, majd érkezik egy 2D-s side-scroller Echo-val és egy 3D platformer is, főszerepben Nunu-val. Eközben persze a Riot is sütögeti a saját pecsenyéjét, verekedős játék és MMORPG is készül a LoL világában. De nem ők az egyetlenek, akik elképesztő terjeszkedésbe kezdtek. A gyűrűkora jogokat birtokló Embracer Group nem kevesebb, mint 5 játékkal szeretné bővíteni Tolkien világát. Ezek pedig a jelek szerint kifejezetten előre haladott állapotban vannak, ugyanis a következő 2 évben, vagyis 2024 végéig a tervek szerint mindet meg is kapjuk. Bár kiadóként a Nakon bábáskodik a Daedalic játéka, a The Lord of the Rings Gollum felett, az IP az Embraceré, így minden bizonnyal ezt is beleszámolták az ötbe. A vállalat egyébként 2028 végéig 31 AAA kategóriás játékot tervez kiadni, a kisebb címeket is beleszámítva pedig több mint 220 projekt formálódik a kezeik alatt. Egyértelmű volt, hogy a Hogwarts Legacy bojkottjára való felszólítás visszafelé sült el, és így olyanokhoz is eljutott a játék híre, akik mellett jó eséllyel teljesen elment volna az Avalanche varázslós mókája. Azt azonban a kritikai elismerést látva sem gondoltuk, hogy ilyen szintű siker lesz a játék. 2009 óta mindössze 2 olyan év volt, amikor nem az aktuális Call of Duty volt az év legjobban fogyó újdonsága, mindkettőt a Rockstar könyvelhette el, a GTA 5-tel és a Red Dead Redemption 2-vel. Mivel a FIFA-t is minden évben úgy veszik a rajongók, mint a cukrot, hiába volt nagy siker az Elden Ring vagy a God of War, csak a harmadik helyről álmodhattak. A Hogwarts Legacy azonban Európában messze túlszárnyalta ezeket. 56%-kal jobban fogyott, mint az Elden Ring, gyakorlatilag a Red Dead szintjét ütötték meg a varázslók, vagyis az elmúlt 5 évben játék nem fogyott ilyen jól. Bár a Hogwarts Legacy alapjáraton csak egy egyjátékos kampányt kínál, a Skyrim Together Modder csapata már dolgozik a megoldáson, hogy a barátainkkal együtt is felfedezhessük a Roxfort titkait. A mod egyelőre csak a Patreon támogatóknak elérhető, de remélhetőleg hamarosan mindenki megtapasztalhatja, hogy milyen is a barátokkal sétálgatni a folyosókon. Meglepő módon egyébként nem a Gryffindor a legnépszerűbb ház a játékosok körében. A PC-seknél a Hollóhát és a Mardekár van az élen, ezeket több mint 2-szer annyian választották, mint a Hugrabuggot. PS5-ön is nagyon hasonlóak az arányok, de ott a Mardekár nyert egy hajszállal. És ha már a modokról beszélünk, nem mehetünk el szó nélkül a The Witcher 3 Next Gen frissítése mellett, melynek fejlesztői most egy nagyon furcsa baleset miatt kerültek reflektorfénybe. Ne kérdezzétek, hogy hogyan, de valaki észrevette, hogy a játék női karakterei már elég alaposan ki vannak dolgozva a bugyin belül is, ha értitek, hogy mire gondolok. Persze a CD Projektnél figyelnek az ilyesmire, elég csak a Cyberpunk 2077-re gondolni. Itt azonban nem szándékosan kaptak élethű szemérem-szőrzetet és vulvát bizonyos karakterek. A fejlesztő csapat rengeteg modot is felhasznált a frissítésnél, és a jelek szerint a még 2015-ben debütált Vaginát mindenkinek nevű mod is benne maradt a szórásban. Erről persze annak alkotóját egyáltalán nem értesítették, meg sem kérdezték, így most gyakorlatilag lopással vádolja a stúdiót, de biztosak vagyunk benne, hogy komolyabb botrány nélkül sikerül majd orvosolni a dolgot. És a végére még itt a heti kedvencem. Stephanie Evans egy Call of Duty streamer, de az élő adásai nem azért különlegesek, mert lányként megalázza a magukat sokkal többre tartó férfiakat, hanem azért, mert minden esetben, amikor a felháborodott gamerek kizavarják a konyhába, akkor tényleg kiszalad, csinál egy szendvicset, és még így is visszaér, hogy aztán ledominálja a srácokat. Ez volt erre a hétre a Hype, de ne feledjétek, hogy minden szombat reggel 8-kor érkezünk a hét legfontosabb híreinek rövid összefoglalójával. Ha tetszett az adás, akkor dobjatok a videóra egy lájkot, hasonló tartalmakért pedig iratkozzatok fel a csatornánkra és nyomjátok be a csengőt, hogy kapjatok értesítést, ha felkerül egy új videó. Legközelebb hétfő este találkozunk a The Last of Us élő kibeszélő streamben, addig is játszatok sokat,